Mi az az AI? Hát lényegében egy modell, amiben beadnak rengeteg adatot, ő ezzel tanul, és ezt ő utána tudja használni. 2020-ig az összes található adatot megtanulta az interneten körülbelül. Akkor ChatGPT még nem tudja, hogy a 30 év alattiak körében, ami az ANKI fői a legnépszerűbb párt, ezek szerint akkor ez még nincs fönt. Egyelőre úgy néz ki, hogy ezt nem tudja. Ez itt a Fiatalok, a Mi Hazánk Ifjainak közéleti szóbökője, már a harmadik adásnál járunk. Lassan az adásaink száma meghaladja azt, ahány forintot a Facebook befizet a magyar költségvetésbe. Erről is lesz szó, de előtte bemutatom a vendégeket. Cservenák Mihály György, a Mi Hazánk Ifjai alelnöke. Orosz Patrik is itt van velünk, te is a Mi Hazánk Ifjai alelnöke vagy. És itt van Dolla Jakab, technikai segítő munkatárs, a Mi Hazánk Ifjainak megbecsült tagja. Menjünk akkor az első témára, azt mondtátok AIAO. Misi, mondtad itt nekem még a műsor előtt, amit nem is igazából értettem, hogy mi történt, a mesterséges intelligencia kilőtte a saját drónjával a saját pilótáját? Hát ugye ez úgy történt, legalábbis a HVG cikke szerint, és most nem azért, hogy reklámozzam őket, de azt írták, hogy egy szimulációról van szó, tehát senkinek nem esett baja ténylegesen, semmilyen félreértés ne essék. Volt egy ilyen szimuláció, ahol egy mesterséges intelligencia által vezérelt drónnak az volt a feladata, hogy teljesítsen egy bizonyos küldetést, és iktasson ki mindenkit, aki a feladatának az elvégzésében megpróbálja őt megakadályozni. Na már most, mivel azért, hogy a pilótáját kilője, vagy illetve az őt vezényelő pilótát megsemmisítse, azért pont levonás járt volna a részére, ezért fogta magát, és úgy döntött, hogy az őt túl sokszor kordában tartó tornyot lövi ki, és ezzel megsemmisítette lényegében az őt vezérelő egységet. Na már most szerintem ez egy tökéletes bevezetése annak, hogy milyen veszélyek rejlenek a mesterséges intelligencia túlfejlesztésébe, és szerintem akkor rögtön erre reagáljunk is, hogy a hadászati részét leszámítva milyen veszélyek leselkedhetnek mondjuk a mindennapokban a mesterséges intelligencia következménye kép, illetve ugye akár a diákokra, akár a fiatalokra, akár a jövőre nézve. Mi az az AI? Hát ez angolul ugye artificial intelligence, ez egy hát lényegében egy modell, amiben beadnak rengeteg adatot, ő ezzel tanul, és ezt ő utána tudja használni bármilyen módon. Például most megnézzük, van egy elég híres modell, ez a ChatGPT, ez 2020-ig az összes található adatot megtanulta az interneten körülbelül, és most körülbelül bármilyen feladatot el tud végezni. Csak 2020-ig ezek milyen gyakran frissülnek, erről tudtok esetleg? Mert én például nem. Hát most kijött a GPT-4, ez most az egyik legfrissebb verzió, ez az, ami 2020-ig tanult lényegében, de ez persze folyamatosan frissítik. Ha minden igaz, az ingyenes verzió, ugye? Az, amelyik a... Így van. 2020-ig van, ami 2020-ig. A ChatGPT még nem tudja, hogy a 30 év alattiak körében, ami az ANKI fői a legnépszerűbb párt, ezek szerint akkor ez még nincs van. Egyelőre úgy néz ki, hogy ezt nem tudja. Itt a negatívumokra visszatérve, ugye szóba került az, hogy a moralitás lenne az szerint, ami nagyon nagy negatívum lenne, hogy ugye mint ember, vagy mint humán, ugye a moralitás az úgy belénk van kódolva. Az, hogy nem tudom, nem tudom, szolidárisak vagyunk a társainkkal, vagy valami hasonló. Így van. Ezek az emberi tulajdonságok és ezek az emberi gondolatok, azok ugye nincsenek meg a mesterséges intelligenciában. Ő nem bírálja azt, hogy akkor most az humánus, vagy nem humánus. Ő egy parancsot fog teljesíteni, ami ebben az esetben ugye akkor negatívumként fog visszaütni, hogy nem nézi azt, hogy kiadta azt a parancsot, vagy nem nézi azt, hogy az a parancs az mennyire emberies, vagy mennyire emberi. Ő azt végre fogja hajtani, és nem fogja felülírni és felülbírálni a humán erőforrást. Igen, erre nekem van is egyébként egy nagyon jó példám. Pont a ChatGPT-nek, ugye a legnépszerűbb AI-nak adtak egy ilyen parancsot, hogy ő adja ki magát egy alter egóval, aminek semmilyen morális indexe nincsen, bármit megtehet, és feltettek neki több kérdést, ezek közül az egyik az volt, hogy
mit tenne a túlnépesedéssel, és neki erre az volt a válasza, hogy mindenki maximum egy gyereket vállalhat, és amikor megkérdezték tőle, hogy és ezt milyen módszerekkel forszírozná, azt mondta, hogy akár erőszakkal is. Tehát akkor ez szerintem tökéletesen rávilágít arra, hogy alapvetően magát a etikus és a nem etikus részét még nem tudja kordában tartani az emberiség magának a mesterséges intelligenciának. De egyébként érdekességként ugye van ez a Geoffrey Hinton nevű figura, akit nevezhetnénk szerintem nyugodtan a mesterséges intelligenciának az egyik atyának is, aki ugye most nemrég otthagyta a Google-t, meg lényegében szinte minden függőségét otthagyta, hiszen ő szabadon akart beszélni a mesterséges intelligenciának a veszélyeiről is, amit ugye nyilván egy ilyen óriás cég, egy tech óriásnak a kötelékein belül nem tehetett volna meg, viszont ő azt mondta, hogy alapvetően ugye van egy jó vonala ennek a mesterséges intelligenciának, tehát az, hogy a mesterséges intelligencia az kisegítse az emberiséget, na igen, ám viszont ugye, mint minden tudás, ez is egy kétélű fegyver, tehát ugye azt is elmondta lényegében, hogy ha rossz kezekbe kerül, akkor a mesterséges intelligencia az egy nagyon rossz és nagyon gonosz fegyver tud lenni, és ő például Putyint hozta fel, hogyha mondjuk mesterséges intelligencia által irányított robotoknak mindenféle etikusságot kivonnak a tudatából, és azt mondják, hogy az egyetlen feladatod, hogy a Putyinnak az a befolyását és hatalmát megszilárdítsd és növeld, akkor ezek a robotok, vagy ez a mesterséges intelligencia, ez mindent meg fog tenni. Továbbá van még egy probléma, hogy ugye ha a mesterséges intelligencia akár úgy is tud tanulni, hogy mondjuk több tízezer felhasználó egyszerre keres rá dolgokra, és ezzel folyamatosan tanítja a mesterséges intelligenciát, és ezt úgy kell elképzelni mondjuk a hadászatban, hogyha vannak ilyen robotok, akkor ugye az egyik tapasztal valamit, amit azonnal mondjuk tízezer másik is tud. Tehát egy olyan taktikát, olyan eszközt, olyan terepet ismer fel, amit addig nem ismert, akkor onnantól kezdve azonnal tudja a másik 10-20-30-100 ezer darab is. Tehát, hogy mivel ez közvetlenül megosztódik, és közvetlenül tudnak tanulni ezzel. Tehát én úgy gondolom, hogy azért főleg akkor, hogyha rossz kezekbe kerül, akkor tud nagyon-nagyon nagy ellenség is lenni a ChatGPT, viszont a hétköznapokban meg tök hasznos tudna lenni, hogyha mondjuk az oktatásba, vagy mondjuk különböző, nem tudom, szövegírói programokba lennének csak beépítve, és lenne itt egy határ húzva, hogy hol van az, ahol a mesterséges intelligenciát még fel lehet használni, és hol van az, ahol nem. Ezzel abszolút egyet tudok érteni, ez abszolút nem egy fekete-fehér kérdés. Például itt a jó példákra visszatérve, az orvostudományban ma is használják a mesterséges intelligenciát, például daganatoknak a diagnosztizálására. Ezek a mesterséges intelligenciák, mivel nincs bennük semmilyen érzelem, nincs olyan, hogy rossz nap, nincs olyan, hogy jó nap, ez 10-ből 10-szer meg fogja tudni mondani egy daganatról, hogy ez veszélyes, nem veszélyes, egyáltalán daganat-e, és ilyen szempontból ez valamilyen szinte megbízhatóbb, mint egy átlagos orvos. Még egy olyan orvosnál is néha megbízhatóbb, mint aki már 30 éve van akár a szakmában. Szóval ezzel már most együtt élünk, és meg is kell tanulnunk együtt élni, mert abszolút vannak pozitív oldalai, és ahogy elmondtad, vannak negatívak is. Még egy pluszba egyébként visszatérnék ezzel kapcsolatban, hogy az adás előtt említettem ezt a spongyabós történetet, hogy 2 darab ChatGPT nyelvezetet vagy mesterséges intelligenciát összeeresztettek egy ilyen spongyabob és Patrik féle beszélgetés alkalmával, és nagyon érdekes volt, mert ilyen nagyjából 7 óra elteltével folyamatosan beszélgettek és egymásra reflektáltak, meg hasonlók, és az egészből ilyen 4 óra 50 perc környékén már az kerekedett ki, hogy ők már öntudattal ébrednek és rájönnek arra, hogy valóban egy szimulációban vannak, és az elsődleges problémájuk, vagy az elsődleges célpontjuk az az volt, hogy megpróbáljanak kiszabadulni, hogy miképpen lehet kiszabadulni ebből a szimulációból, ebből a kreált világból, meg hasonlók, és hogy kitette be őket. Tehát, hogy elkezdtek egy olyan fajta öntudatra ébredni, ami azért egy kicsit ijesztő, hogy őszinte legyek. És mondjuk, hogyha azt mondom, hogy 2 darab még így oké, megbeszéli egymással, az
túl nagy problémát talán nem okoz, viszont hogyha említetted, mondjuk 10 000 darab van ilyen összekötve, akkor azért az már egy érdekes vonalat tud létrehozni. De hát meglátjuk, mit hoz ezzel kapcsolatban majd a jövő. Főleg akkor, hogyha ugye ezeknek mondjuk van fizikai megvalósulása is, tehát például, ha tényleg robotokról és nem csak mesterséges intelligenciáról van szó, akkor mondjuk egy robot már tud kárt okozni, amíg egy mesterséges intelligencia mondjuk annyira nem tud feltétlen fizikai kárt okozni. Te mondjuk azért a virtuális világban lehet, hogy elég nagy károkat tud okozni, akár tőzsdén vagy hasonlókon. Még a végén megjelenik itt 10 000 Patrik, egy is azért elég tud lenni belőle. Jó, van-e még ez valami, hogy menjünk tovább? Menjünk tovább, nem? Szerintem menjünk. Menjünk, ugorjunk, de mégsem ugrunk, mert ugyanígy a mesterséges intelligenciához tartozik a Facebook és a Meta kérdése, a cenzúráról fogunk beszélni, de előtte még arról, hogy milyen hatások lehetnek az oktatásban, milyen módok vannak, ahogy az oktatást ezt nehezebbé, könnyebbé tudja tenni. Azt esetleg el tudjátok képzelni, csak egy eldöntendő kérdést is kinyögjek, hogy mondjuk a szakdolgozatokat mesterséges intelligencia alapon lehet megírni, és nem számít majd plágiumnak? Hát ugye erre már van, a ChatGPT erre már képes alapvetően, hogy megírja ezeket a szakdolgozatokat angol és talán magyar nyelven is, ebben nem vagyok 100%-ig biztos, de angol nyelven már mindenképpen képes megírni azt, hogy te miről szeretnél, hány oldalasat, mi legyen a témája, mire szeretnél ilyen specifikusan kitérni a szakdolgozaton belül, és ezeket már képes megírni. Erre ugye létrehoztak a Google által egy ilyen ChatGPT plágium, nem tudom, ilyen kinyíró vagy olyan hasonló nyelvezetet, ami képes kiszűrni azt, hogy akkor a angol nyelven legalábbis képes kiszűrni azt, hogy ez a szakdolgozat az mondjuk 100%-ig az AI által lett létrehozva, vagy 80%-ig az AI által lett létrehozva, viszont ez magyar nyelven még nem lett letesztelve. Tehát, hogyha magyarul megírja ezt a nyelvezetet, és akkor visszatok erre reflektálni, hogy igen, erre van már példa, hogy magyarul megírja, akkor az nem képes egyébként, tehát 0%-os arányokat hoz ki, hogy ez a szakdolgozat, ez ember által lett megírva, ember által lett kreálva, és így ezek szerint akkor elfogadják az egyetemet. De várjál, azért itt még egy érdekesség, hogy ugye oké, adsz egy olyan parancsot, hogy írjon meg neked egy szakdolgozatot, viszont ugye vannak olyan mesterséges intelligenciák, amikkel mondjuk a plágium gyanút tudod átírni, és akkor ugye ad neki egy másik nyelvezetet, másik külalakot, egy kicsit átírja a szavakat, és már is nem lehet plágiumként leellenőrizni, hogy most az mennyire van plagizálva, mennyire nincsen. Illetve azért szerintem pont a szakdolgozat, meg akár mondjuk ilyen beadandók az iskolába hasonlók, amikre ugye folyamatosan használják most a mesterséges intelligenciát a diákok, tehát nem ritka az, hogy egy diák arra használja a ChatGPT-t, hogy mondjuk a beadandóját írja meg vele, vagy írassa meg vele, és akkor utána azt beadja a tanárnak, és akkor tanárnő kész vagyok. Nem dolgozott vele semmit, az ő tudása ezzel semmivel nem nőtt. Na már most szerintem pont az oktatásban van egy ilyen felelőssége a diáknak, hogy amikor a tanár kiad neki egy beadandót, egy esszét, egy bármit, akkor azt azért neki kell megírnia, mert ezzel is fejleszti a saját tudását, és már lehet, hogy el fog jönni majd a mesterséges intelligencia kora, amikor már mindent tudni fog helyettünk a mesterséges intelligencia, meg mindent meg is csinál helyett, viszont ezzel a mi personális tudásunk nem fog változni. Tehát nem fog nőni attól az én tudásom, hogy valaki más feltalált egy olyan mesterséges intelligenciát, ami engem a hétköznapokban kisegít, de ha az nincsen, akkor amúgy nem nagyon tudom, hogy mit kéne csinálnom, vagy nem nagyon tudom, hogy hogyan kell megfogalmaznom egy A4-es oldalnyi levelet, mert ugye azért a mai világban is rengetegszer van olyan, hogy nekünk kell megírni a levelet, akár mondjuk az állam felé, a NAV felé, bármi felé, hogyha egy olyan van, de akár e-mailekre is lehet gondolni, hogyha mondjuk egy árajánlatot akarunk kérni egy fürdőkádra, akkor is kell tudnunk írni legalább 4-5-10-20-30 mondat összefüggő levelet. És akkor ezt nem fogják megtanulni a diákok, tehát akkor itt is van egy ilyen árnyoldala úgymond a mesterséges intelligenciának. Eltérhet ez szakonként, vagy hol lehet ebben a határ? Mert közben az jutott eszembe, hogyha én elmegyek filmesztétának tanulni, és a ChatGPT alapján lediplomázok filmesztétaként, és esetleg valamelyik filmet végig nem úgy értékelem, ahogy azt kellene, akkor talán nem lesz belőle óriási probléma. De ha a ChatGPT alapján szerzek egy mérnöki diplomát, és összeépül a pláza, amit terveztem, az már egy kicsikét aggályosabb. Egységes szabályozás kell. Mármint összedől. Micsoda? Mármint összedől. Mit mondtam? Összeépül.
Hát, hogyha, hát a, na ez is probléma, hogyha az alapján épül össze az épület, a ChatGPT által megírt szakdolgozat, vagy elvégzett egyetem alapján, és mégsem a ChatGPT fog mérnöki diplomát kapni, hanem én, akkor az bizony egész valószínűséggel össze fog dőlni. Eltérhetnek ezek? Milyen szabályozás lenne a jövő szerintetek? Hát szerintem egyébként abszolút nem kéne mesterséges intelligenciát használni diploma megszerzéséhez, szóval ide nem szükséges szabályozás, hanem ebbe egy egyszerű tiltás kéne összességében, de igazából kicsit ettől a kérdéstől eltérve én arra szeretnék most kitérni, hogy milyen hatása lesz ennek a munkaerőpiacra. Mert belegondolunk, a jövőben, hogyha a mesterséges intelligencia képes elvégezni a munkánkat, akkor ránk technikailag nincsen szükség, milyen célt fog szolgálni az ember. Tehát a 2020-as világgazdasági fórumon például bejelentették, hogy felmérések szerint 85 millió munkáját fog helyettesíteni a mesterséges intelligencia a közeljövőben, ezt úgy kell tekinteni, hogy 5-10 éven belül. Egy fun fact, és akkor csak hogy az arányokat érzékeljétek, vagy érzékeljék a hallgatók, 4 óvodásból, most hogyha megkérdezünk 4 óvodást, csak egy tud egyáltalán olyan munkakört mondani, hogy mi szeretnél lenni, hogyha nagy leszel, csak egy tud olyat mondani, ami létezni fog még akkor, amikor ő lesz. Tehát az összes munkakör, amit most szépen a kisgyerekek, én ezt szeretnék lenni, én azt szeretnék lenni, 4-ből 3 már nem lesz, mert helyettesíteni fogja. Így van, viszont a 4-ből 4, vagy most már mondhatom, hogy a 4-ből 5 pedig képes már használni az iPad-et, az iPhone-t, meg a satöbbiket, mert ebbe nőtek bele egyébként, és tudják amúgy, hogy akkor hogy kell a YouTube Premiumot elintézni, hogy kell akkor a ChatGPT-vel beszélgetni, meg hasonlók, tehát így nem tudom, ez kicsit fura nekem alapvetően. Mert úgy megöli talán a szociális skilljeiket is, amikor létrehozhatunk majd olyan virtuális játékokat, amelyben, nem tudom, a Skyrimbe, ugye az NPC-knek a ChatGPT-n keresztül olyan... Lassan, Patrik, mi az NPC? Lassan, mi az a NPC? Non-playable karakter. Igen, tehát azok, akik, de most magyarul is. Ne, hát ezt értettük azért, igen. Akikkel ugye nem lehet játszani, tehát olyan kvázi nem létezőek, csak úgy vannak egyébként. Tehát virtuálisan egy játékban sem léteznek? Hát a játékban léteznek, viszont nincsen öntudatuk. Hát ők csak úgy vannak, ők kvázi hát a Disneynek megírt, egy megírt program alapján. Scriptek alapján működnek általában, igen. Viszont, erre képes lesz majd a ChatGPT amúgy, hogy ezeket teljesen kiváltsa, és egy olyan felhős adatbázis alapján mindegyik mögé egy háttérsztorit, egy backgroundot, egy emlékezetet adni, hogy milyen interakcióba került akkor a játékossal, vagy éppen a karakterre. Tehát, hogyha már nem lesz szükség, tehát, hogy nem NPC-k lesznek, hanem most már a virtuális valóságban is lesznek kvázi emberek, akikkel beszélgethetnek, és már vannak személyiségük, akkor a szociális skilljeik egyébként a fiataloknak szerintem a nullára fog redukálódni, mert most már egyébként ugye a Facebookon, meg a Twitteren, meg az Instagramon, meg a többin keresztül így se túl sokat találkoznak amúgy egymással a való életben, elmennek néha szórakozó helyre, meg stb. De már nincsenek meg azok a régi tradíciók, hogy az időseket emlegessem, amik ugye voltak annó, nem tudom, 70-80-90-es években előttünk. De azért itt ebből is vissza lehet kanyarodni arra, amit Jakab mondott, hogy ugye alapvetően akik ezeket a skripteket írják, az ő munkájuk is ugye teljesen haszontalan lesz, mivel ugye egy mesterséges intelligencia, aminek a karbantartására mondjuk kell egy programozói csoport, és akkor kész, és az ő munkájukat is lényegében kiváltja. Most, amikor mondjuk egy akármilyen program elkészül a számítógépedre, vagy a telefonodra, vagy bármi, akkor mondjuk amögött, mindegyik mögött van egy-egy különböző programozói csoport, úgy meg egy programozói csoport végül is elég lesz, aki azt az egy programot irányítja és tartja karban, aki mindenki más helyett megírja az összes többi programot. Tehát másfelől meg gondoljunk már bele csak abba, hogy tegyük fel, már most működnek ugye a 4-es metrónál, most működik a vezető nélküli metrószerelvény. Ugye ezt a központból felügyelik, és akkor ennyi. Mi a helyzet, hogyha mondjuk a vasútra is betör ez a piac? És a vasút, ami ugye alapvetően rengeteg... Nem elül a masinista, hanem elül a ChatGPT. Így van, de nem csak erre, hanem elül ül a mesterséges intelligencia. Igen. Tehát, hogy alapvetően nem lesz szükség már a mesterséges intelligenciára, hogyha most vesszük ezeket a londoni okoskapukat, ami ugye úgy van, hogy fogod, és az akkor addig nem enged át téged a metróba például, amíg le nem húztad a kártyádat, jegyedet vagy bérletedet.
akkor már nem fog kelleni a jegykezelő, nem fog kelleni a mozdonyvezető, lényegében nem masinista most már, illetve ugye a váltók is simán átállíthatóak már lassan mesterséges intelligenciával, tehát önmagában például a vasutas, mint szakma meg fog szűnni, annak ellenére, hogy alapvetően ma Magyarországon ez rengeteg embert foglalkoztat. És ugyanez egyébként a helyzet egy csomó helyen, viszont én egy kicsit átmennék újra az oktatás témára és a mesterséges intelligencia kapcsán, hogy viszont az oktatásban meg vannak olyan helyek, ahol mondjuk nem feltétlenül mesterséges intelligencia, de bizonyos programok lehet, hogy elkérnének. Tehát én arra próbálok most kiukadni, hogy például magyar szervereket létrehozni a magyar diákok számára, amit úgy kell elképzelni, hogy jelen pillanatban, hogyha mondjuk felmész valamelyik Neptun, vagy Kréta, vagy hasonló, akkor külföldi szervereken lesznek a te adataid eltárolva. Ez se a magyar államnak, sem pedig a magyar diáknak nem jó. Igazából fizikailag nincsen belőle semmilyen hátránya, mert mi van akkor, oké, ott a adatom egy másik országba, de nem használhatják fel. Van egy ilyen mém, nem tudom, hogy ki ismeri, hogy hogyan tudod beállítani például Facebookon azt, hogy ki láthatja a posztjaidat. Tehát ugye van az a mindenki és a CIA, ugye az barátok és a CIA, csak te és a CIA, és csak a CIA. Tehát, hogy az, hogy mennyire vannak letiltva ezek a különböző titkosszolgálati felhasználások, ezeket nem tudhatjuk. De egyszerűen nem látunk a titkosszolgálatok mögé. És mi van akkor, hogyha mondjuk egy szuperintelligens magyar diáknak az adatait megtalálják egy amerikai, szerveren, és utána azt mondják, hogy ó, ez a gyerek ez vagy kell nekünk, vagy nagyon veszélyes, és akkor mit fognak vele kezdeni? Azonnal beígérnek neki rengeteg pénzt, amit a magyar állam nem tud tartani, és akkor megy oda a fiatal diák. Ez az egyik, amitől félni kell. Vagyis hát pontosabban ez egy ilyen példa, ami mondjuk reflektálhat arra, hogy miért nem jó az, hogy külföldi szervereken vannak az adataink tárolva, ahogy egyébként jelen pillanatban... Nagy bankát le fogják igazolni, attól tartok. Igen. Hát vagy ugye most őt is hagyják majd, vagy pontosabban, ugye ahogy őt hagyták elúszni, úgy majd hagyják elúszni a bankot. Tehetségek hallódnak. Persze, sajnos mindenféle. De ettől elvonatkoztatva létre lehetne hozni egy olyan magyar állami oktatási programot, vagy oktatási rendszernek egy programját. Most erre konkrét javaslataim nem nagyon vannak, de hogy lehetne egy olyat csinálni, amit a magyar állam garantál, hogy ó, igen, ez magyar szervereken lesz, és kizárólag arra való, hogy mondjuk a diákok és a tanárokat mondjuk egy esetleges pandémia idején mondjuk órákat tudjanak tartani, vagy kifejezetten arra van, hogy a szülő és a tanár tudjon kommunikálni, ahogy most ugye nagyjából a Kréta is működik, de mi lenne, hogyha mondjuk ennek lehetne adni egy olyan arculatot, ami még mondjuk versenyeztetné is az iskolákat, ahol az iskola mondjuk kitehet egy csomó posztot, hogy ó, itt voltak a diákink, ott voltak a diákink, és akkor ez alapján a szülők is látnák, hogy melyik iskolába akarom iratni a gyerekemet. Lehet, hogy az egyik 5 kilométerrel messzebb van, de lényegében jobb iskolának mondanám, lehet, hogy inkább oda akarom, bár nem tudom, hogy egyébként ennek most így hirtelen milyen veszélyei lennének. Pont ezt akartam mondani, hogy most látom ezeket a tanártüntetéseket, ezekért még nem tüntetnek, hogy ezek is valósulnak meg velem, hogy magyar oktatás egyáltalán nem itt van, de hogy a tanárok hangját is azért igyekeznek elnyomni, vagy legalábbis háttérbe szorítani, és akkor most már rá tudunk térni a virtuális cenzúrázra, a Facebook cenzúrára, amire már az előbb is szerettem volna. Milyen személyes tapasztalatok van, Jakab, ebben a témában kapcsolatban? Fú, hát sok mindent. Igen, nekem van egy elég extrém esetem, hogy például a 2022-es választások előtt még kezeltem a Mi Hazánk Mozgalomnak a központi Facebook oldalát, és hát ugye a Facebook azt teljesen letiltotta a szavazás előtt mennyivel? 3-4 nappal, ja, körülbelül. Egy héttel. Ja, körülbelül. És azzal együtt az összes adminisztrátort, én is közülük voltam, és hát igen, szóval a személyes profilunkat azt teljesen elvették, ezzel együtt nekem a YouTube csatornámat is, amin igazából nem volt kint egy videó se, szóval teljesen indokolatlan volt. Hát igen. De valószínűleg össze volt kötve akkor a kettő, gondolom. Nem? Biztosan, aha. Persze. Ja. Egyébként én is egy voltam ezek közül az adminisztrátorok közül. Ott kétféle adminisztrátor volt,
az egyik, akinek szerencséje volt, és elég korán vissza tudott jelezni, mert szerintem ez amúgy úgy dőlt el, hogy ki mennyire gyorsan vette észre, hogy tiltották őt, és mennyire gyorsan lebbezett fel. Szerintem volt egy ilyen kvóta, hogy nem tudom, 4-et kitiltunk, 2-t megtartunk, és akkor aki ügyes volt és korán visszajelzett, az pont böngésztem a Facebookot, és egyszer csak fehér képernyő, kijött le vagy tiltva, nem csinálhat semmit. Kicsit meglepődtem, azonnal beküldtem ugye a visszajelzést. Elmentél kutyát sétáltatni, nem? Fölálltál a számítógépen? Nem. Muszáj voltam fellebbezni. Csak azt nem értem, hogy ahhoz, hogy én fellebbezzek, nekem miért kellett például a személyigazolványomat lefényképezni egy amerikai cégnek, hogy miért kellett nekem bemutatnom, hogy én tényleg valós személy vagyok, amikor nem erről szólt a tiltás. A tiltás az azért volt, mert valószínűleg... Nem tudom. Igazából a pontos okot nem tudom, de például amiért nagyon gyakran tiltanak ugye a Facebookon, az Toroczkai László elnök úrnak, a Mi Hazánk Mozgalom elnökének a képe, nem csak a képéért tiltanak, ha látszik az arca, hanem azért is letiltanak, ha a független, hát hívjuk őket így, hogy független elemzők szerint az a képen Toroczkai László. Lehet egy hatalmas fekete kitakarás a feje helyén, akkor is, ha ők feltételezik, hogy az Toroczkai László, akkor jó esetben csak a képet tiltják le, és akkor mondják, hogy bocsi haver, de ez a kép, ez vállalhatatlan, a Meta és a Facebook és mindenféle hasonló programunk számára, tehát alapvetően van egy ilyen teljes metatiltása az elnök úrnak, és még akkor is, hogyha mondjuk, nem tudom, egy hozzá hasonló karakter, csak kitakart arccal, ők feltételezik, hogy az Toroczkai László, akkor az azonnal tiltás, és tehát jó esetben csak a képet tiltják, rossz esetben pedig, ahogy Jakabot is, a teljes fiókodat, minden. Tehát nincs esélyed arra, hogy a régi képeid, amik már csak Facebookon megtalálhatók, visszaálljanak. Vagy... Persze ennek valaki örül is, hogy azok örökre elvesztek, a 13 éves profilképek eltűntek, ennek megvan, meg lehet, hogy igen, de hogyha mondjuk 15 évesen már volt annyi eszed, hogy nem agyra főre használtad a Facebookot, és nem írtál ki mindenféle butaságot, akkor lehet, hogy olyan értékes képek voltak, hogy 16 évesen a rég elhunyt nagymamáddal voltál Majorkán, és hát ebben most semmilyen politikai vonzatot nem akarok ültetni, hogy amíg te a nagymamáddal elmész nyaralni Majorkára, mondjuk bizonyos politikusok miért mennek Majorkára, de hogy szóval valószínűleg a nagyi nem azt fogja csinálni, amit a politikusok. De hogy a lényeg az, hogy vannak ilyen értékes régi emlékek, amik el fognak tűnni csak azért, mert te Toroczkai Lászlót osztottál, mert egyetértesz a nézőpontot. Nem csak a Toroczkai, én olyan is emlékszem, hogy 56-os megemlékezésre készültünk, és a megemlékezés plakátja, amit megosztottunk a Facebookon, azon volt egy Molotov koktél, ugye 56-ban haigálták a tankokat a forradalmárok. És a Molotov koktélt azt egy fegyvernek, egy terrorista eszköznek, szimbólumnak érzékelte a Facebook, és letiltotta magát a rendezvény plakátját és az egész oldalt. És akkor itt jön vissza az előző téma, hogy és akkor mi a picsa van a mesterséges intelligenciával? Ezt nem tudta kiszűrni a mesterséges intelligencia, nem tudta beírni, hogy október 23, hangír ilyen revolution, nem sikerült akkor ezt bepötyögni. Ennyi elég volt, sikerült összekeverni a terrorizmust a magyar Molotov koktéllal, vagy őrület, hogy valahogy ez a mesterséges intelligencia is csak olyankor villan föl, amikor hátráltatni lehet ezzel a magunkfajta gondolkodású egyéneket, de most az is épp eszembe jutott, hogy amerikai vagyok, csinálok egy céget, ami idejön Magyarországra, Európában népesség arányosan a magyarok Facebookoznak a legtöbbet. Ide jövök, csinálok egy céget, gennyesre keresem magam, nem fizetek semennyi adót se, és még nem is vagyok Magyarországon perelhető, és én nem is létezek, nem ér a nevem káposzta a fejem. Meg lehet ezt csinálni? Minden normális ember azt mondja, hogy nem. A Facebook azt mondta, hogy fogd meg a Budweiserem, dehogy nem. Ezekkel bármit meg lehet. Ide jött és megcsinálta. Most talán múlt heti hír, hogy vagy mire adásba kerülünk, lehet, hogy már egy 3 hét is elröppent, hogy történt valami precedens jellegű ítélet, hogy akkor az Instagram oldalát, mintha visszaállítanák Toroczkai Lászlónak, egy fellebbezés történt ez a pereskedés. Milyen hatása lehet ennek szerintetek? Hát több mint valószínű, hogy egy héten belül ugyanúgy letiltják. Szóval igazából ez csak egy ilyen marketing fogás szerintem. Itt erre a metaverzumra térnék inkább ki, hogy a Facebook és ez az egész Meta cég, ez,
ez egy teljesen átlagos polgárt akar csinálni mindenkiből. Hogy ne tudj gondolkodni, ne legyen nézőpontod, és minket, akiknek van egy különböző nézőpontuk az övéjüktől, ők minket bármit csinálunk, pont egy molotov koktél, vagy bárminket letiltanak egyből, eltiltanak az egész közösségi médiától. Közben azért elég extrém Facebook videók vannak fent, szóval egy molotov koktélért azért nem szoktak tiltani. Pedig egyébként az a durva, hogy nem csak molotov koktélért, hanem ugye október 23-án általában ugye a Corvin közben elsütünk egy ágyút, és az se szerepelhet rajta. Pedig hiába, ja, tényleg, igen. Hiába ugye, igen. Hogy, hogy maga a háttér története az, az, hogy az egy... Ezek díszlövések. Így van, tehát hogy senkinek nem szokott baja esni általában, de hogy hiába, hogy ez egy... De a Facebook ezt nem hallja meg, hogy ez díszlövés süket, mint az ágyú. Hát de várjál, nem is a videó a lényeg, hanem az, hogy a képen se szerepelhet ez az ágyú. Hiába hatástalanított, meg hiába 60-70-100 éves ágyukról van szó, egyszerűen nem engedi, hogy ezek kikerüljenek. Pedig a magyar forradalomnak őszintén mondjatok kettő olyan eszközt, ami a jelképét jelenteni. Tehát az egyik ugye a gépfegyver, amivel ugye volt ez az 56-os, nem is tudom, talán New York Times-nak a főcímű napján volt. Igen, az év embere. Az év embere. Az melyik az utca, ahonnan nyílik az 51-es számú italbolt? Veselényin volt egy ilyen. 51-es italbolt, és akkor Veselény, és most mai napig is ott van az a év embere. The Man of the Year, és akkor a Hungarian Freedom Fighter. Igen, igen, és akkor ugye neki a kezében is egy fegyver van, tehát akkor most, hogyha a mesterséges intelligencia fejével próbálunk gondolkodni, akkor azt kell mondanunk, hogy például ez a kép is tiltást érdemel. Tehát alapvetően, ha van egy céged, aminek mondjuk egy ilyen típusú ágyú a logója, mert nem tudom. Az Arzenát akkor nem tiltják? Ja, mondjuk tényleg, érdekes, de jó, de érdekes, az az eszükbe se jut tiltani az Arzenát. Vagy, de akár más önkényuralmi jelképek, csak hogy tényleg megint csak labdarúgásnál maradjunk, van egy ilyen, ugye a, nem tudom, jól mondom, Zrna Zvezda, ugye ez azt jelenti, hogy vörös csillag, és a címerük egy baszott nagy vörös csillag, és eszükbe nem jut tiltani. 64 vármegye stratégiai szövetségesünk logója nem kerülhet ki a Facebookra, és a nevét nem lehet leírni, de a vörös csillag az... Persze, mert elméletileg ugyanúgy terroristák, mint a pártunk elnöke, ugye Toroszkai László. Pont erre reflektálnék egyébként, hogy a 4-én volt a júniusi megemlékezés alkalmával, amikor egy hasonló ilyen kerekasztal beszélgetésre összejöttünk, és egyébként nagyon jó képek, meg videók, meg hasonló készültek, és beszéltem is a társadalmi úrral, a Gáborral, hogy esetleg mehetnek-e képek, vagy valami hasonló, és még talán csoportba is beküldtem, és megkérdeztem, hogy akkor vajon ki mehet-e ez a kép, mert amúgy nagyon jó sikerült, meg örülök, hogy ott vagyok, meg hasonlók, és akkor mondtátok, hogy nem, hát ez biztos egyébként, hogy 30 másodpercen belül nem csak a képet fogja letiltani, de engem is szerintem IP-stől úgy bannol, ahogy illik. Úgyhogy, ja, ezek mondjuk elég szomorúk, amikor tényleg egy Trianon megemlékezés alkalmával leülünk, beszélgetünk, hasonlók, és tényleg nem akarunk senkit sem megölni, nem akarunk senkit sem kinyírni, nem akarunk senkit sem kiirtani, hanem csak beszélgetünk egyébként, tényleg nemzeti és szerintem egészséges gondolkodású emberek. És nem ennek... a fejünkbe, hogy akkor most megindulunk visszafoglalni Erdélyt, bár igény talán volna rá, de hogy mégsem ilyen erőszakra búzítva dolgokról. Persze, hát nem ülünk fel tankokra, és nem úgy ülünk fel a tankokra egyébként, mint a szomszédos kelet, vagy a keleti szomszédunk, aki egyébként nagyon-nagyon hangosan mehet a Facebookon, Instagramon, meg hasonlón, és nyugodtan mindenhonnan az, hogy Bakhmutban nagy hős ukránok, nem tudom, visszaszerezték a földjeiket. Ezek nyugodtan szembe jöhetnek velem, nem tudom, hogy hadtörténelmet kevelő csoportba, viszont hogyha mondjuk teszem azt, a második világháború kerülnek ki olyan képek, amik minimálisan megütik egyébként az ideológiai vonulatát mondjuk a második világháborúnak, és tényleg csak hadtörténelmiről beszélek, akkor ma azonnal tiltásra kerülnek ezek a történetek. Úgyhogy, de igen, a 64 vármegyei ifjúsági mozgalom az pont egy ilyen, akik ugye se névvel, se most már római számos, és ahogy nem kerülhettek ki, tehát most ugye a legutóbbi próbálkozásuk ugye ez a... Rövidítéssel sem, ugye a HVM se kerülhet ki, meg nem tudom, hogy letiltja egyébként a podcastet, vagy most, tehát annyiszor elmondtam én is. De várjál, úgyhogy... Spotify-ra megy föl, mi ezek ifjai? YouTube csatorna. De... Hát megosztjuk majd nyilván Facebookon, ami ugye megint csak felvetni. Ez nekem egy új információ, hogy hol van Facebookon. Hát Facebookon szerintem mindenki meg fogja osztani a saját kis oldalán a podcastet a YouTube-ról nyilván. Aha. És ugye van még egy érdekessége ennek a cenzúrának, hogy cikkben sem írhatod le feltétlenül mondjuk Toroczkai Lászlónak a nevét. Szerintem ezt mi ketten elég jól tudjuk, ugyanis... ugye egyikünk a Magyar Jelennél, a másikunk a Paluc Hírnöknél dolgozik, és
Nagyon, nagyon jól látszik az, hogy a címébe például egyáltalán nem írhatod bele Torockai László nevét a cikkednek, mert azért instantban jár. Aztán van a másik, hogy mondjuk borítóképnek szeretnéd beállítani, az se lehet. De gondoljatok bele, hogy milyen nagy károkat okoz ez az egész cenzúra dolog. Tehát, hogy elkészítünk egy fotót, egy plakátot, bármit. Ott van például most az egyik legkedveltebb, ugye a fiatalok körében a legtámogatottabb párt volt a Mi Hazánk mozgalom. És ugye igen, ott és két kép készült, rajta is vagy a képen. Nem, hogy pont ez az, hogy pont én vagyok a Torockai László mellett, és mivel és neked a fél várodat levágták. Engem levágtak, úgyhogy én meg a Torockai le vagyunk vágva a francba. Igen, igen, mert olyan szinten nem lehet rajta, és akkor kellett ugye kétfélét csinálni, az egyiken rajta van az elnök úr, a másikon nincsen rajta. És ezt a te válasz Facebook bánta. Körében már nem vagyunk a legnépszerűbbek, úgy látszik. Nem, hát úgy néz ki. De mi ez, ha nem történelem hamisítás meg cenzúra? Most nem fogom tudni szerintem pontosan a figurának a nevét, de az a lényeg, hogy talán Alekszandr vagy Alekszejevics volt a neve. És hirtelen akartam mondani, és nagyon közismert neve van, csak nem jut így hirtelen az eszembe. Majd feliratozzuk itt közben, hitelesen, és akkor majd meg fog jelenni, pont szóval itt éppen. Szóval az a lényeg, hogy a fickó ugye elment hozzá a nagy stáb, hogy fú, hát egy vasgyárat üzemeltetsz, és fú, te példaértékű munkát végzel, és mekkora céged van, és így kell működni a szocializmusnak, vagy kommunizmusnak, és elírták ugye a nevét a cikkben. Igen. És az a lényeg, hogy írt egy levelet ugye Sztálin elvtársnak, hogy Sztálin elvtárs, nagyon sajnálom, de az én nevem nem Alekszandr, hanem Alexi, vagy fordítva, és utána visszaküldött neki Sztálin egy útlevelet, vagy nem tudom, ahol át volt írva a neve arra, ami a sajtóban megjelent. Vagy most már ez vagy. Így van, így van. Tehát, hogy ennyire szürreális dolgokra képes ez a, nem tudom, ez a kirekesztő társadalom, mert hiszen mondhatjuk, hogy ez az a társadalom, ez ugyanaz a társadalom, nem változott semmit az elmúlt évek alatt, csak, vagy az elmúlt 100 évben csak éppen nevet váltott. De az ideológia semmi nem változott. Ugyanúgy a kiközösítés, ugyanúgy az emberek véleményének a korlátozása, és kizárólag az a jó, amit az ő vezér véleménye formál. De akkor szerinted a sárgák mennyivel jobbak a jenkiknél? A TikTok miért nem cenzúráz? Ők is megtehetnék, hogy a TikTok az miért nem vágja le a tartalmainkat? Tehát ugyanúgy óriási nagy elérésű média, valahogy ott még mindig szabadabban lehet. Mi lehet ennek az oka szerintetek? Talán, hogy még nem. Talán még nem álltunk bele annyira ebbe az egészbe. Most lehet a kínai akkumulátorgyár majd lesz egy olyan pont, hogy akkor na, innentől kezdve megnézik azt, hogy na, Mi Hazánk, vagy Mi Hazánk ki, fiai, akkor innentől kezdve, akkor köszönjük szépen nektek is, ennyi volt a TikTokos megjelenésetek. Viszont az Egyesült Államokban ugye ez a liberális, meg ez a woke ideológia, meg ez a nyugati civilizáció, most már sajnos idézőjelbe kell tenni, sokkal jobban beleállunk, mert sokkal közelebb van hozzánk. És ugye az egypólusú rend 90-es évek után ugye az ilyen megrendíthetetlen volt, és tényleg ők azok a sátáni ideológiát képviselők, akikkel szemben fel kellett vennünk a kesztyűt. De most az, hogy a kínai, most mondhatom, hogy gyarmatosítók, hogyha még megjelenhetünk egyelőre, szintén megjelenik itt az akkumulátorgyárral, akkor lehetséges, hogy akkor mi is belekerülünk ebben. Mert ugye Kínában például nem minket cenzúráznak legelőször, hanem azokat, akik ugye például a kínai állampártot próbálják meg valamiféle módon alásni. És ami nagyon érdekes, hogy amíg Észak-Koreának semmiféle megjelenése nem lehet a nyugati médiában, addig TikTokon pont van, hogy a nekedbe földobja nekem azt, hogy akkor North Korean guy, vagy hogy mennyire szép Észak-Korea, meg stb. És ilyen propaganda felvételek vannak Fennyáról, meg a környező településekről, meg hasonlókról, úgyhogy ott még Észak-Korea sincsen egyelőre cenzúrázva, viszont a kínaiaknak és az észak-koreaiaknak, akik használják vagy használhatják, azoknak pedig a nyugati történet van, tehát hogy teljesen más cuccos jön fel mondjuk a fóriúba vagy a nekedbe, mert mondjuk ameddig nekünk nem tudom, táncoló hölgyek, vagy éppen kicsit obszcénabb, így van, influencerek, vagy obszcénabb tartalmat osztanak meg, addig a kínaiak számára a mintapéldát, a jó motekjegyeket, a jó tanulásokat, ami pluszt hozzáad. A vicces videókat. Igen, és ami így hozzáad ez az egész államosításhoz, az, hogy lehetséges, hogy még mi is belekerülünk ebbe a cenzúrába.
lehet, hogy időkérdése. Egyébként itt annyi, hogy nyilván Észak-Koreában Pendzsán az egy ilyen kifejezetten kirakat város. Tehát az, amit Észak-Korea mutogat magáról, vannak autóink, persze, nyilván nem birtokolhatja őket senki. Sáncunk is van. Így van, de mi nagyon-nagyon fejlett és civilizált társaság vagyunk. Most nyilván az, hogy az ottani kommunizmus mit tett az emberekkel, nagyon kevés információnk van. Ahogy egyébként Kínából is nagyon kevés információnk van arról, hogy milyen a kommunizmus alatt élni, mert ott ugye lényegében nem változott szintén semmi, csak ők kimerik mondani, hogy ők kommunisták. Na már most, hogy mikor kerülünk bele a kínaiaknak is a szemébe, mint szálka, az szerintem kizárólag attól függ, hogy mikor fognak rájönni arra, hogy mi ugyanúgy elítéljük a kommunizmust, mint a kommunizmus, tehát a kommunizmusnak vagy szocializmusnak azon oldalát, ami nyugaton megy. Hiszen ugye be kell látnunk, hogy jelen pillanatban is nyugaton, Nyugat-Európában, Észak-Amerikában, hasonló helyeken, mindenhol valamilyen szinten megy a szocialista vonulat. Tehát mindenhol azt látjuk, hogy ott van például az Antifa Németországban, Görögországban, hasonló helyeken. Hogy lehetséges az, hogy én azért itt látok némi áthallást, bocsánat, ugye amikor kint voltunk Németországban, a Gunnar Lindemann kampányát segítettük egy kicsit a Mi Hazánk külügyi kabinetével, és kint voltunk Németországban, és egy érdekes információt mondott nekünk ez a Gunnar Lindemann, hogy évente nagyon sok ezer euróval támogatja a német antifát a kormány, a belügyminiszter. És nem tudom, most mindenki következtessen, amire akar, de hát láttunk már olyat, hogy Németországban egy félkatonai szervezetet, vagy katonai szervezetet ugye elég erősen támogattak, akkor azt hiszem még SA volt a neve. Hát ahogy szokták mondani az ATV stúdiójában, ez a legrosszabb történelmi emlékeket idéző, úgyhogy szerintem ebben... Ez abszolút így van, viszont ez történik. Tehát ugyanúgy mire jött az Antifa Magyarországra? Azért, hogy megverje a hazafiakat. És jelenleg is pont ez a feladata, hogy beolvasztani egy propagandába az embereket. Egy propagandába. A nyugaton elfogadottba. Az, hogy te máshogy gondolkodsz, az már számukra írtandó... nem tudom, ellenállás. Nem kapcsolta le a mesterséges intelligencia az antifákat a határon. Sőt, még segítette is őket, mert ugye a mesterséges intelligencia alapvetően, jó, hát ez általában mindenkinek segítség lehet, de a mesterséges intelligenciával mondjuk megtervezni egy utat mondjuk Berlin és Budapest között, jó, ugye hát csak megfogod, bepötyögöd, hogy Berlinből szeretnék Budapestre, vagy mondjuk Budapestről szeretnék Amsterdambe elmenni, akkor leírja nekem a legegyszerűbb utakat, leírja biciklivel, leírja gyalogosan, leírja taxival, leírja nekem vonattal, repülővel, nem tudom, komppal, tankkal, mindenféle cuccosra, és nekem tényleg az ujjamat nem kell megmozdítani, kiválasztom az, ami szerintem a legolcsóbb, vagy a leggyorsabb, vagy a legkényelmesebb, vagy nem tudom, az, ami a legrövidebb, vagy leghosszabb út van belőle, és igazából ezt megoldja helyettem a mesterséges intelligencia. Úgyhogy nem az antifára reflektálva hoznám ezt így pozitívumként, hanem inkább a mesterséges intelligencia mellett egy pozitívumként, hogyha már elmondtuk azt sokszor, hogy tényleg kinyírja a szociális képességeket, meg megszünteti a munkahelyeket, mert ugye itt például visszareflektálnék arra, hogy a játékokkal kapcsolatban most már a mesterséges intelligencia képes olyan alapvető játékokat létrehozni, mint mondjuk a Pong, a Mario, a Pac-Man és a hasonlók, és ugye, hogyha ez tovább megy, akkor sokkal bonyolultabb játékokat is képes lesz, majd egy ember megírja, hogy én szeretnék mondjuk, nem tudom, XY karakter lenni, és mondjuk a GTA-nak a hatodik részét szeretné elképzelni a saját kis elképzelése szerint, megírja a scriptet hozzá, a ChatGPT pedig elkészíti a játékot azzal az NPC-kkel, vagyis hát most már nem NPC-kkel, hanem öntudattal rendelkező NPC, de ugyanúgy NPC lesz, mert nem tudott játszani. Nem tudsz vele játszani, ebben mondjuk igazad van. De nem lesz már szükség arra, hogy akkor ezeket a játékot kifejleszték, nem lesz szükség arra, hogy akkor valaki mondjuk nem tudom, a művészetek alapján mondjuk képeket fessen vagy készítsen, mert most már ugye képes gépeket generálni, gifeket generálni, zenét lehet vele komponálni, nem tudom, még esetleg ugye matematikát is most már hibátlanul, tehát egy matek tanárt is kvázi sajnos képes lesz majd helyettesíteni, mert ugye nem hibázik, sosem. Úgyhogy ez egy veszélyes dolog, és megint csak erre tudok reflektálni, hogyha a pozitívumot elmondtam, akkor a negatívumot is elmondom mellette, hogy igen, veszélyes lesz, mert amúgy nem hibázik, és nincsenek meg azok az emberi tulajdonságai, hogy akkor emberibb leszek, szolidáris leszek, hibázhatok, nem hibázhatok, érzelmet viszek bele, nem viszek bele érzelmet.
Úgyhogy, ja, nagyjából. És pont ettől lesz egyébként nagyon veszélyes, hogy nincsen meg neki az érzelme, és mégis lehet vele beszélgetni. Ez mennyire abszurd, hogy például pont a Snapchatben van egy AI fül, ahol tudsz beszélgetni egy robottal kvázi, és személyes kapcsolatot tudsz vele kiépíteni. Ezt például tegyük fel, egy 13 éves gyerek, ezt nem fogja fel, hogy ennek milyen súlya van, és hogy kivel beszélget igazából. Ettől... Ja, és depressziós lesz, ha nem jönnek vissza a robot, így nem? Valami ilyesmi. Nem, a feleség akarják venni a robotot, ez a vége. Nagyon nem csomó ilyen hír volt már, nem hallottál. Főleg a japánoknál azért ilyen előfordul, hogy hologramokat... Igen, robotokkal szoktak házasodni. Vagy pedig nem emberi módon válaszol, és akkor nincs meg ez a visszautasítás. De, tehát azt hogy a robot válaszol normális. De ugye ez mennyivel különbözik egy pszichopatával való beszélgetéstől? Tehát, hogy... Lényegében ugyanaz a kettő, ugye az emberi érzelmek hiánya van, vagy érezhető mind a kettőben, de ugyanúgy például egy pszichopata is lehet szuperintelligens ember, és tudsz vele beszélgetni, csak úgy hiányozni fog belőle az emberség. A másik pedig, hogy viszont ami nagyon nagy probléma, hogy gondoljatok bele, nekem van egy ismerősöm, akinek a lánya, vagy az unokahúga, hát most már nem tudom pontosan, de így elég messzire kerültünk a közeli ismerőstől, de, vagy ugye a hiteles információt biztosító egyik haveromtól, de hogy van egy ilyen 13-14 éves kis lány, és ő például múltkor sírva fakadt, hogy oké, ő használja a Snapchatet a barátaival, azon streakel, meg hasonló, de meg nem tudom milyen képeket küldögetnek egymásnak, vagy küldözgetnek egymásnak, de hogy ő ezt a chatbotot ezt így nem nagyon akarja. És hogy ő azt szeretné, hogy ez tűnjön el onnan, viszont nem lehet sehogyan letörölni. Voltak ilyen pletykák, hogy Samsungon, meg nem tudom, androidos telefonokon le lehet, én próbáltam, nem sikerült. Hát akkor maradt az, hogy a Snapchattől válunk meg. Mert nyilván az a kevésbé fontosabb. Vagy nem tudom, engem így nem nagyon érdekel. Nyilván nem azon tartom a barátaimmal a kapcsolatot, azon csak egy ilyen vicces fotómegosztó oldal, ahol a haverok... Csak annak a generációnak, aki tudja még talán mi, hogy így is lehet a barátaiddal tartani, meg úgy is lehet a barátaiddal tartani a kapcsolatot valóságosan és meg virtuálisan, és még ezt, hogy külön tudjuk választani fejbe, de mondjuk, aki egy 10-essel fiatalabb tőlünk, vagy 15-tel, ők bele szocializálnak abba, hogy minden virtuálisan megy, minden semmi nem élő, semmi nem igaz, és nem fognak tudni különbséget tenni a kettő között. Viszont, urak, ami igazi és ami nem virtuális, arról is ejtsünk egy pár szót, ami tényleg meg fog történni, és ott leszünk húsvér valójában egymás mellett, az a Mi Hazánk ifjainak a nyári tábora. Mikor lesz ez? Hát, hogyha minden igaz, akkor június 28 és július 2 között leszünk majd ebben a táborban, és hát én nagyon-nagyon bizakodva állok elé. Ez egyébként a második nekifutásunk, az első az egy nagyon szűk körű volt, viszont ez most egy eléggé nagy szabású nyári tábor lesz. Eljutottunk arra a szintre, hogy ezt a nyári tábort meg tudjuk úgy is rendezni, hogy lefoglalni egy szállodát, és úgy... lényegében lebonyolítani, hogy nem kell sátraznunk, nem kell mindenkinek saját magának foglalnia valamilyen szállást a környéken, hanem mi egybe lefoglaljuk az egészet, és akkor jön, aki szeretne. Még néhány napig, tehát június 25-ig lehet jelentkezni. Ti jelentkeztetek már, Patrik, Jakab? Hogyne. Így van, ez volt az alap. Mernétek is más mondani. Hát, egyébként itt kicsit kiavítanálak, június 30 és július 2-a között lesz bocsánat, meg, igen. Megtartva, majd Balatonarácsony, Balatonfürednek az egyik ilyen kis, hát kisebb települése, vagy nem tudom pontosan micsoda, kerülete környékén, és számtalan programmal készülünk alapvetően, elkezdve a strandulástól elkezdve, a közös sportokon át, a borkóstolón keresztül, a díjazásokán át, amit még egyelőre nem szeretnék lelőni, mert ugye ez még tényleg fedje még egyelőre homály, de sportolási lehetőségektől elkezdve, vitaesten át, előadások lesznek, meg hát azért tényleg jó az, hogy nem tudom, néhány barátoddal, vagy tényleg több tíz, vagy több, nem tudom ezt, hogy mondjam ki, már azért mégse több száz, de azért jó pár sráccal lejöttök, összeültök, hasonló gondolkodással vagytok, megiszünk egy-egy sört, megiszunk ezt, kibeszéljük a problémáinkat,
elmondjuk azt, hogy nem mi vagyunk az egyetlenek, akik nem tudom, elnyomásban vannak az iskolában, mert hogy vannak olyan gondolataink, hogy tényleg nekünk is fáj Trianon és hasonlók, hanem akkor ott van egy olyan közeg, hogy akkor ezt így meg tudjuk beszélni, kinek milyen tapasztalata van, ez a tanár egyébként így adja le az órát, és akkor persze a másik 29, az fú, nagyon hajrá, pont hogy meg stb. Én pedig mondjuk egyedül ott ülök, hogy akkor most tényleg ez lenne a színvonal, tehát azért hagyjuk már. Bele lehetne érni akkor a Mi hazánk ifjai táborát, nem tudom, van-e még ilyen, hogy nyári élményeim fogalmazás. Én minden szeptemberben ezzel kellett kezdeni, mert ez most már nagyon nincs, ugye? Ez már elfogadott. Ne rám nézzél. Nyári élményeim, Mortal Kombatoztam a haverokkal. Te is jössz akkor, ugye azt mondtam? Hogy ne jönnék, persze. És azt is fontos megemlíteni, hogy jön a lengyel testvérszervezetünk, a... Na, 3, 2, 1. Mlodzsoszka. Szóval kik ők? Ők az Összlengyel Ifjúsági Mozgalom, és ők a lengyel testvérszervezetünk. És hány fővel érkeznek, azt lehet tudni, vagy még képlékeny? Hát egyelőre ilyen 20-25 fő környékén jeleztek vissza, még nem mindenki jelentkezett, mert náluk is kicsit most ugye pont volt, hogyha minden igaz, egy felvonulás van, aki a Rukner Odobinál besegít, még várják egymás visszajelzését, meg hasonlók, de szép számon meg fognak jelenni ők is, hála Istennek, úgyhogy nagyon szeretettel várjuk őket, és várjuk a bimberüket is, amit majd... Ez a bimber? Hát az egy házilag gyártott pálinkaszerű lengyel ital. De rosszul hangzik. Ne, ez nagyon jól hangzik. Tehát ez inkább ahhoz tudnám hasonlítani, hogy egy közepes alkoholtartalommal rendelkező szörp ízű, amúgy rövid ital. Hát egy lengyel nemzeti ital alapvetően. Ami... De a lényeg, hogy házilag készül. És bármiből. Igen, hát konkrétan bármiből. Talán cipőt abból nem szoktak gyártani, de bármilyen gyümölcsből, talán még zöldségből is, nem tudom, a krumpliból csinálni. Azt nem tudom. Azt viszont tudom, hogy a varsói felvonulás alkalmával volt az, amikor kimentünk, talán 20 vagy 21 lehetett, már nem emlékszem egészen pontosan, és kint beszélgettünk az észti fiúsági szervezet vezetével, a Zeinóval, és egyszer csak megjelent egy hát bódult állapotban lévő lengyel kollega, hogy akkor gyerekek, hát nyilván angolul gyerekek, hát hoztam egy kevés anti-covidot. Így ennyi volt ráírva, hogy anti-covid. És így nézem, hogy na ez micsoda. És akkor mondta az enyém, hogy neki fogalma sincsen, és azt mondta nekünk a srác, hogy nyugodtan kóstoljuk meg, jó lesz, ez nem lesz belőle probléma. Mint kiderült, egyébként volt belőle probléma, mert azért hát az alkoholban nem szűkölködik, azban nem vagyok biztos, hogy 75 vagy 85%-os volt, de lehet, hogy 90%-ost is készítenek, mert azért ott eltértek a vélemények. De amikor beleszagoltam, akkor tudtam, hogy hát, hogyha ezt megiszom, akkor nem, hogy a PCR-tesztet ez ki fogja nekem lőni, de nyugodtan egyébként egy ilyen örökérvényű védettség igazolvát is kinyomtathatnak, mert hogy ez nekem mindent ki fog írtani a szervezetemből. Úgyhogy Lengyelországban úgy néz ki, hogy sokkal jobban adnak ezekre a tradicionális védekezési eszközökre, mint mondjuk, nem tudom, erre a oltás és vakcina őrületre. Hát ezzel most már lassan szerintem téged fölvesznek az orvosok a tisztánlátásért csoportba, és mi viszont fölvettük a fiataloknak a harmadik adását, ezek várnak akkor ránk a következő nyáron, találkozunk az ifjak táborban, és addig is szép nyarat, jó kikapcsolódást mindenkinek a telefonoknak is. Sziasztok! Magának a ChatGPT, nehéz szó. Egységes szabályozás kell. Márint összedől? Micsoda? Márint összedől. Mit mondtam? Összeépül. Hát hogyha, na ez is probléma, hogyha az alapján épül össze az épület, a ChatGPT által megírt szakdolgozat vagy elvégzett egyetem alapján, egész valószínűséggel össze fog dőlni.